Hello mindenki, Szabi vagyok, és a mai videóban pár sniping tippet fogok nektek mutatni, ami nagyon hasznos a FIFA Mobile-ba, pénzkeresésbe. Kezdjük is, az első sniping tippem az lenne, hogy egy 84-es plusz játékos keressetek, így ahogy én megcsináltam, és 60 000 legyen a maximum bujna, és keressetek. Itt sok jó játékos jöhet, nekem egyszer volt Benzema és Klaassen, akikkel csináltam egy minimum egy 40k profitot, még régebben. Ez bejön a 60k-s embereknek elég jól, akiknek 60k és 50k környékén van a pénzük, de mutatok nektek egy 25k-sat is. Bujna az maximum, vagyis 25k alatt itt is mutatok nektek. Beteszem a bujna volt 1999-re, 19.990-re, és minimum 82-es legyen, és ezek közül, a játékosok közül, mondjuk, hogyha megveszek egyet, várjatok egy picit, a market töltődjön újra. Ha megvennétek egyet ilyen olcsón, feltehetitek 25 000-ért, és az már egy eleve 5k vagy annál több profit. Mondjuk, hogyha ezt a vitolót le tudnátok snipolni 7,5k-ért, és feltennétek 23 000-ért, az már lenne 15k profit, amivel sok pénzt lehetne csinálni. Például 1250-ért, vagy nem, próbálok nektek venni egyet 4400-ért, de mint láthatjátok, olcsó mennek 12 000-ért. Mint láthatjátok, azért gyorsan mennek, nagyon, úgyhogy figyelnetek kell. Például, hogyha most frissíteném, már ez se lenne, látjátok, de ezzel a metoddal sok pénzt lehet csinálni. Meg is mutatnám nektek a 3000-eseket, akik 3000 coinjuk van, azoknak trofikat keresnénk, vagy úgy körül, olcsón, vagyis nem 3000, hanem 5200-ért gold trofikat snipolni, és ezeket el lehet adni egy jó profitért. Látjátok, milyen olcsó megy. Ha mondjuk nem is 5200, legyen 6000, az már elég jó pénz. Tudsz vele keresni. És ennyi is lett volna ez a videó. Ha tetszett, nyomjatok rá egy lájkot, és iratkozzatok fel. Szabi voltam, sziasztok!